Nem tudom, hogy hallottatok-e róla, de most először Eva, a műfaj odáig jutott, hogy a Golden Globe-on elméletileg díjazzák a podcasteket. Golden Globe podcastek. Erről hallottatok? Vagy világosítson fel valaki, hogy volt-e már ilyen, én nem tudok róla. De hogy elvileg Nem a Golden hallottam Globe-on most már lehetett podcasteket is jelölni, és konkrétan ez az új műfaj így validálva lett, és ezzel zárójában el akarom mondani, hogy ennek mi a jelentősége, és mi nem a jelentősége ennek az egész dolognak, és hogy miért fontos még mindig a hagyományos média bizonyos szintig, és miért értelmetlen minden más szinten. Tehát gyakorlatilag ugye a Golden Globe-on ugye jelölnek nagyon sokféle tartalmat, de eddig ugye egy inkább klasszikusabb jellegű dolog volt a Golden Globe, és most lehetett jelölni podcasteket, és akkor majd ebből fog kiderülni, hogy hogyan lesz díjazva ez az egész dolog. Menő.